szólítom is a színpadra az MTA GB Tudásmenedzsment Munkabizottság alapító elnökét és egyetemi tanárt, dr. Noszkai Erzsébetet. És egy nagy tapsot kérnék. Készsokom Erzsébet, kérem foglaljon helyet. És Közigazgatási és Területfejlesztési Minisztérium főosztályvezetőjét, Gulyás Robertet. Robert, kérlek téged is a színpadra. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt vannak, itt vagytok. A színpad az önöké, a tiétek. Köszönöm szépen. Foglalja helyet, professzor. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntünk mindenkit. Nagy öröm számunkra mindig egy ilyen rangos eseményen részt venni, hiszen nagyon sok izgalmas és érdekes szakmai értekezést tudunk lefolytatni barátokkal, ismerősökkel, kollégákkal. Egy-egy ilyen szakmai értekezésen a 99%-ában a saját hangunkat használjuk, az emberi hangot. Én azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb kifejező eszközünk, és az emberi beszédnek az alapja az emberi hang, ami én azt gondolom, hogy egy nagyon meghatározó szerepet tölt be az életünkbe. És Karintit híva segítségül, ugye van egy ilyen ikonikus műve, hogy itt az utazás a koponyán körül. Mi ezt egy picit átfordítottuk professzorasszonnyal, és gyakorlatilag mi egy utazásra hívjuk meg önöket, a hangunk körül, az emberi hang körül. Szeretnénk egy picit más aspektusból megmutatni ezt az analóg dolgot, ami mióta ember az ember velünk van, és a digitális világba hogyan illeszkedik be egy teljesen más aspektusból. És ha az előadás fölkeltette az önök érdeklődését, akkor az előadás után is várjuk önöket, akár itt, akár későbbiekben, és akkor kezdjük is el a utazásunkat. És akkor rögtön egy rövid közvéleménykutatást szeretnék tartani. Két képet látnak mögöttünk. Legyenek szívesek, azok tegyék föl a kezüket, akiknek a baloldali kép jelenti a válság érzetét, és a jobboldali kép pedig a változás szimbolizálja. Legyenek szívesek, segítsenek nekem, hogy... Tehát önök szerint a válság a baloldali, és a változás a jobboldali. Köszönöm szépen. És akkor most legyen szíves, azt tegye föl a kezét, akinek pont fordítva, a jobboldali a válság, és a baloldali a változás. Köszönöm szépen. És még mielőtt elárulnánk, hogy mi mire gondoltunk, ugye az előbb elhangzott, hogy itt mindenki használja a ChatGPT-t, akkor kérdezzük meg a harmadik előadó kollégánkat, aki eddig rejtve volt, hogy ő mit gondol erről. Szia! Légy szíves, mondd meg, hogy a két kép közül neked melyik a válság és melyik a változás. Szívesen segítek. Szóval amit látok, az egyik képen a csapat inkább ül és a monitorokat figyelik, kicsit feszültebb a hangulat, mintha épp egy válság közepén lenne. De ez melyik? Szerinted a baloldali vagy a jobboldali? A baloldali, ugye? Megzavartuk szegény, szerintem menjünk tovább. Na, akkor... Tehát ezért fontos az emberi hang, de akkor áruljuk el, hogy mi mire gondoltunk. A baloldali a válság, és a jobboldali a változás. És mi volt a logikánknak az alapja? Bal oldalon mindenki ül és nem kommunikál, csöndben van, és a digitális világtól, tehát a notebooktól várja a megoldást. A jobb oldalon a változás, ott már lehet látni, hogy metakommunikáció, illetve beszéd is van, illetve lehet látni, hogy szék nincsen, mert a székek árából finanszírozták a válságot, tehát gyakorlatilag, de a viccet félretéve tényleg a kommunikáció a lényeg. És ha már változás és válság, én azt gondolom, hogy nincs autentikusabb személy, aki erről tudna beszélni, mint professzorasszony, aki egy-két példán keresztül gyakorlatilag bevezet bennünket ebbe a világba, illetve a példák szimbolizálják azt, hogy magát a hangot, azt hogyan tudnánk használni megoldásra. Kérem, professzorasszony, parancsoljon. A zölddel megyünk előre. Sok szeretettel köszöntöm. Ez nem működik? De. Mert jobb lenne. Azt hiszem, így is hallatszik, a hangom elég erős szokott lenni. Akkor engedjék meg, hogy egy iszi-piszi példával próbálkozunk
megmutatni azt, hogy a hangnak mekkora jelentősége van adott esetben akkor, miután most már a változás, a környezetünk, a szituációk oly gyorsan változnak, hogy nem győzünk szinte utánuk futni. Azt kell, hogy mondjuk, hogy nagyon komoly problémákat jelent nekünk ez adott esetben. Én már elég régóta a rendszerváltás óta válságot és változásokat kezelek. Most már nem annyira dolgozom tanácsadóként, inkább oktatom, de azért tulajdonképpen a hallgatóimon keresztül és a munkatársaimon keresztül nagyon sok olyan helyzetet látok, hallok szakértőként, amelyek bizony nagyon komolyan el kell, hogy gondolkoztassanak. Tulajdonképpen akkor, amikor nézzük a válságokat és a változásokat, akkor tudnunk kell az, hogy mindenképpen reagálnunk kell. Persze nem mindenre, de ami viszont nekünk szól, mármint úgy, hogy szervezeteknek, még mindig szervezetekről fogok beszélni, a kollégám is természetesen, a szervezeteknek reagálniuk kell, hiszen gyorsan változik a világ, ez azt jelenti, hogyha nem időben és nem megfelelő módon kezeljük a változásokat, akkor bizony könnyen becsúszhatunk a válságba, és ez nagyon nem mindegy, mert sok esetben ez munkahelyeket jelent, vagyonvesztés jelent, és komoly hátrányokat is adott esetben. Sőt, hogyha nagyon nagy cégről van szó, akkor a partnereket is esetleg bedöntheti. Tehát nagyon nem mindegy. Nagyon izgalmas, hogy tulajdonképpen mi minden érheti a szervezetet. Tulajdonképpen mi úgy csoportosítjuk, tehát ez is végül egy strukturális módon próbáljuk megközelíteni, mert különben másképpen nem lehet rendet csapni a dolgok között, hogy nézzük meg, hogy milyen fajta problémák érhetik a szervezetet. Egyfelől vannak az úgynevezett funkcionális betegségek, amikor egy-egy funkció betegedik meg, igen ám, de ez hogyha nagyon elhanyagolt állapotba kerül, akkor szinte azt lehet mondani, hogy futólépésként halad a másik és a másik funkció felé, tehát tulajdonképpen egy összeomlási lehet a vége, nem kell megvárni. Nagyon súlyosak a rendszerbetegségek, sokkal nagyobbak a gondok. Miért? Mert összetettek, rendszerjellegűek, és rögtön a rendszerjelleget támadják, és az életére, az életminőségére hatnak a szervezetnek. Tehát tulajdonképpen két típusát különböztetjük meg, az egyik az úgynevezett kommunikációs vagy genetikai betegségek, ezek jobbára belülről fakadnak, jobbára a menedzsment tevékenységgel kapcsolatosak, az irányításnak a nem megfelelőségével és időben való problémák nem időben való felismerésével. A másik viszont kívülről jövő támadás, amelyek egyre súlyosabbak. Amikor még én elkezdtem foglalkozni ezzel, és azért régen volt, akkor még arányosak voltak a külső támadások a szervezeti méretnagyságokkal. Ezt ma már nem mondhatjuk el. Egyre súlyosabbak, gondoljuk a háborúkra, a devizaválságokra, a járványokra, a természeti katasztrófákra, és hadd ne soroljam, hogy mindenre, belülről sokkal könnyebben, még mindig könnyebben kezelhetők annak dacára, hogy nehezen ismerhetők fel. Tulajdonképpen, ha belülről tekintjük a dolgokat, a funkcionális betegségeket ma már nagyon jól lehet digitális eszközökkel segíteni, adatalapú irányítással, big data, olyan meetingekkel, amelyek tulajdonképpen 10-12 teljesítménymutatóval elég jól leképezhető helyzeteket involválnak, mutatnak pontosabban a cégvezetők számára, amiből jó döntéseket lehet hozni, és nagyon lényeges, hogy a munkaerő miután annyira erősen változik, a szituáció variábilis legyen. Tehát sokféle fajta munka feladatra alkalmasak, rugalmasak, életen áttanuló tanulásra képesek, és ugyanakkor pedig nagyon egyre inkább bejön ez a hangalapú támogatás, amely ma már azt hiszem, hogy lassan el lehet mondanunk, hogy követelményé fog válni. A kommunikációs betegségek nagyon sok esetben kommunikációs zavarokkal kezdődnek. Miért? Mert a működés, tehát maga a szervezet ez olyan, hogy örökké igyekszik önmaga föntartására. Tehát, hogyha a szervezetnek a szabályozottsága nem megfelelő, akkor a gyakorlat túllép rajta. És innentől kezdve tulajdonképpen a praxis
és a szabályozottság ellentmondásba kerül, és ezáltal olyan kommunikációs zavarok keletkezhetnek, amelyek végül is olyan konfrontációkba is belebocsátkoztathatják a szervezetet, amely felborítja a szervezetnek a strukturális minőségét. Ennek a lényegében most nem akarok belemenni, mert nincs annyi időnk, inkább arról beszélek még, hogy ugye egyre inkább kénytelenek vagyunk a drasztikus külső változásokkal foglalkozni. Egy kolléganőmmel elkezdtem már foglalkozni azzal, hogy előre próbáljuk jelezni azokat a jelenségeket, adott esetben például egy természeti katasztrófát, vagy természeti jelenségeket, megfelelő valószínűségek mellett, és tulajdonképpen megpróbáljuk ezt régiókra zsugorítva, vagy mondhatnám azt, hogy fókuszáltatva a vállalkozók számára elérhető módon rendelkezésre bocsájtani. Ez most már nem csak kísérlet, hanem úgy néz ki, hogy egészen jó irányba haladunk, és ez a módszer hamarosan megvalósul. A másik egyébként, amire szintén fontos hivatkoznom, az a hangalapú dolog, és itt mindjárt mondok két olyan példát, amely azt hiszem, és remélem, hogy elég érthető válik az önök számára, hogy milyen nagy jelentőség is lehetett volna, ha abban az időben ez megvalósult volna. Az egyik egy ilyen egy vállalkozás, amely vállalkozásnak a tulajdonosa egy rendkívül zseniális mérnökember volt, aki viszont utálta az adminisztrációt, és utálta az írást. És ugye tulajdonképpen, hogyha tulajdonképpen az AI-nak az asszisztensi támogatását segítségül hívják, akkor az megmaradt volna a hanganyagban a fejlődés, a fejlesztése ennek a geotermikus hőszivattyúnak, amely állítólag annak idején, amikor ez kifejlesztésre került, a német verziónál is jobbnak bizonyult, és nagyon sikeres termék volt a piacon. Igen ám, de ez a vállalkozó egy extrém sportba fogott, és egy hegyről úgy leesett, hogy szörnyet halt, és innentől kezdve, miután csak skiccek voltak, csak emlékek voltak a munkatársak részéről, hogy is zajlott az egész, mert minden az ő fejében volt. Ezt vissza tudtuk volna konstruálni akkor, de nem tudtuk. Én hiába próbáltam a mérnök hallgatóimat bevonni ebbe, nem tudtuk Isten igazából sem a skiccek, sem a történetek alapján teljes egészében, sem a technológiát, sem pedig a összetételt, vagy a szervezésre, vagy bocsánat, a szervezettségének, a technológiájának a leírását összehozni. A másik az pedig egy viszonylag közepesen veszélyes üzemről van szó, ahol is az történt, hogy miután volt egy technológiai sor, amelyen keresztül esélyes lett volna az, hogy bár eléggé kis valószínűséggel, de mégis bekövetkezik egy katasztrófa. Havonta gyakorolták ennek az eljárását egy protokollszerűen, hogy is kell eljárni akkor, ha abban az esetben bekövetkezik a baj. Igen ám, és mégis megtörtént ez a dolog, de ez a protokoll az Istennek nem jutott eszébe annak a kollégának, akinek be kellett volna avatkozni. Milyen jó lett volna akkor, hogyha az AI beavatkozik, elkezdi mondani úgy, mint a másodpilóta a checklistát, hogy egész egyszerűen első lépés, második lépés, harmadik lépés, ott állt megdermedve, és képtelen volt beavatkozni. Az volt a szerencs, hogy egyik kollega, aki látta a kijelzőn, hogy baj van, és nem történik beavatkozás, oda rohant, és ő végrehajtotta azt, mert az ő fejében viszont ez a fajta cselekvési sor megjelent. Na most ezek nagyon apró kis példák voltak, de annál érzékletesebbek, legalábbis véleményem szerint arra nézve, hogy milyen lényeges lehet adott helyzetben az emberi hang. Például adott esetben, mondjuk ebben a veszélyhelyzetben, akár megnyugtató is lehetett volna a kollégának, hogy igen, van, aki segít rajtam, egy emberi hang. És most át szeretném adni tulajdonképpen Gulyás Róbert osztályvezető úrnak a továbbiakat, hiszen akkor ő egyéb példákkal is, és egyéb körülményekkel is
ez kibontakoztatva érzékeltetni fogja az önök számára, hogy mennyi minden lehetőség rejtezik ebben a hangalapú megoldásban. Köszönöm szépen, professzor asszony. Köszönjük szépen professzor asszonynak, és hát nagyon eklatáns példákat kaptunk, és akkor folytassuk tovább az utazásunkat. Én azt gondolom, mindannyian átéltük legalább egyszer az életünkbe ezt a pillanatot, akár vezetőként, akár munkatársként. De látható, hogy projektvezetőnk, nevezzük Tamásnak, eléggé rémült és tanástalan arccal ül egy megbeszélés, egy projektmeeting előtt. Igazából a projektmeeting folyik, de gyakorlatilag senki nem moderálja. Ugye a de jó lett volna, ha típusú mondatoknak semmilyen jövőmutató értelme nincsen. Én azt gondolom, 5 mellé még legalább 10-et föl tudnánk sorolni, de igazából ezzel nem oldjuk meg Tamásnak, illetve a projektnek a helyzetét. Azonban ugye a diának a címe Houston baj van, ugye 2 filmet is tudnánk mondani, ugye akár az Amerikai Pita, akár az Apollo 13. Mind a 2-ben főhőseink a legvégén gyakorlatilag megtalálták a megoldást, és mi is számtalan megoldási javaslattal tudnánk élni Tamás irányába. Tamásról még annyit kell tudni, hogy szeret horgászni, és azzal a javaslattal élnénk irányába, hogyha 2 hónappal ezelőtt egy vasárnapi horgászat nál az az ötlet, ami a fejében megfogalmazódott, és mondjuk a projekt szempontjából korszakalkotó volt, azt mondjuk egy mobiltelefonra portolt megfelelő applikációval, lehet az egy Teams, vagy bármilyen speciális applikáció, egy 30 másodpercben rögzítette volna, és a kollégáinak kiküldte volna akár egy push üzenetbe, akár egy e-mailben, mint egy csatolmány, és a digitális asszisztensével még mindig hanggal utasítva gyakorlatilag a mobiltelefonon a digitális asszisztens összehívott volna következő napra egy megbeszélést, egy kávé közben, akkor én azt gondolom, hogy maga ez az egész folyamat megfordítható lett volna, hiszen nem csak információt közölt a kollégáival, hanem a hangjával egyfajta pozitív üzenetet is, hogy Tamás megtalálta a megoldást, és mehetünk előre. És azt gondolom, hogy ha egyetlen egy ilyen belső hang meg tud változtatni mondjuk egy projektet, akkor nézzünk egy olyan eklatáns példát, mint a Stephen Hawking. Én azt gondolom, hogy az ő munkássága megkérdőjelezhetetlen, illetve az ő hangja annak ellenére, hogy gyakorlatilag ő egyetlen egy gépi hangon szólt hozzánk, és a tudományt és gyakorlatilag a tudományláttatását teljes mértékben átreformálta. És hiszem azt, hogy minden szervezetben van legalább egy, de inkább több olyan valaki, aki a hangjával gyakorlatilag olyan változást tud elérni arányaiban abban a szervezetben, mint ahogy Stephen Hawking megváltoztatta gyakorlatilag a világunkat. És vannak olyan kollégák, akik már mai napig is hallatják a hangukat, hiszen sokat beszélnek gyakorlatilag megmondó emberek, viszont vannak olyan kollégák, akik gyakorlatilag eltűntek, és nem is tudjuk, hogy ők léteznek, és valami úton, módon, valamilyen technológiával mindenféleképpen a felszínre kellene hozni. Ezek mind olyan technológiák, amik évek óta használatban vannak, tehát ez mindenki számára én azt gondolom, hogy ismerős, ezzel semmilyen újat nem árulok el. Én azt gondolom, az itt ülők legalább 5 gyártó, legalább 10 különböző eszközét, elektronikus szolgáltatását föl tudnák sorolni. Én egy dolgot kiemeltem, az érzelmi hanganalízist. Ez egy szürke zóna, de hogy az előbb is a Tamásnál a példát gyakorlatilag hoztam, nem csak az a lényeg, hogy mit mondunk, hanem az, hogy hogyan mondjuk, és igazából ennek jóval nagyobb szerepe van, vagy jóval nagyobb szerepet is kaphat egy szervezet életébe, az a fajta belső kommunikációs változás, amit az érzelmek gyakorlatilag határoznak meg. És hogyan is indultunk el, mert ugye vannak problémák, vannak válságok, vannak megoldandó feladatok, vannak elkötelezett kollégák, van technológia, és mi fogalmazódott meg a mi fejünkbe? Gyakorlatilag számtalan projektmenedzsment, illetve szervezetfejlesztési módszertan létezik a világban, és igazából, ahogy professzor asszony is említette, a hangunkat tegyük az egésznek a közepébe. És hogyan gyakorlatilag építettük fel ezt a módszertant? Mindenféleképpen szükséges egyfajta pilot elindítása, ezek ugye a versengő projektek egymással van, ami hagyományos módszerrel, tehát dokumentum alapon, e-mail alapon, ami gyakorlatilag a szervezetünk életében benne van.
Ennek gyakorlatilag az ellentételezése a csak hangalapú irányítás, a csak hangalapú információközlés, és kettő között van egy hibrid, ahol ez is és az is gyakorlatilag megjelenik. Így gyakorlatilag össze tudjuk hasonlítani a különböző technológiáknak az alkalmazhatóságát. Mindenféleképpen kell fókuszcsoport, és ezért gyakorlatilag nézni kell, hogy egyáltalán ez a technológia, vagy ez a módszertan mely szervezeteknél alkalmazható. Funkcionális szervezeteknél, valamelyik szakmai szervezeteknél, ez mind az adott szervezettől függ. Nagyon fontos a generációs sokszínűség, ugye az Z generáció kifejezetten hanggal kommunikál, podcastet hallgat, TikTokot néz, 15-30 másodpercben éli az életét, de nagyon fontos az Y és az vagy az X generáció is, hiszen ők is itt dolgoznak velünk, és valahogy ezt az egészet egy egységké kell gyúrni, ami mindenki számára gyakorlatilag elfogadható és komfortos. És én azt gondolom, az emberi kíváncsiság egy nagyon fontos eleme a létünknek, és gyakorlatilag ennek az egésznek a bevezetése, vagy a köztudatba hozatala, mondjuk elindul a legfelső az első vezetőtől, utána szépen szivárog le a vezetőkhöz, és gyakorlatilag elkezdjük a kollégák között hírelni, hogy lesz egy új technológia. És amikor nagyjából körvonalazódik, hogy mely szervezetet, illetve kiket szeretnénk bevonni, akkor kifejezetten hangalapon kezdjük ezt ő irányukba megküldeni, egy rövid 10-15 másodperces hangüzenet, és a kollégák elkezdenek beszélni egymás között remélhetőleg, hogy te kaptál, én nem kaptam, miért nem kaptam, és fölkeltjük az érdeklődést, hogy valami új dolog jelentkezett a szervezet életébe. Nagyon fontos, hogy önkéntes alapon, tehát ha valaki erre nem vállalkozik, hogy ő a hangját adja, az érzelmeit adja gyakorlatilag ebbe a működésbe, akkor őt természetesen azt mondjuk, hogy kivesszük ebből a programból, és valaki mást választunk helyette, illetve a transzparencia, hogy teljesen átlátható legyen ez a bevezetés. Kommunikáció, és ez megint egy nagyon fontos eleme a dolognak, hogy minden nap végén valamilyen hangalapú összefoglalót küldenünk kell a kollégáknak, hiszen gyakorlatilag erre építettük fel a módszertanunkat, ezért mi mindig gyakorlatilag törekszünk arra, mi történt a projekttel, mit tapasztaltunk, milyen feladatok vannak, kinek gyakorlatilag a holnapi napra mit szánunk feladatul. Tehát ezt gyakorlatilag szeretnénk mindenféleképpen velük megismertetni, és ugyanezt vissza is várjuk, mondjuk reggel 8 és 10 óra között, amikor ő érkezik be a munkába, ott van az ő postafiókjába, vagy ott van az alkalmazásába, és nem podcastet hallgat, nem zenét hallgat, hanem gyakorlatilag ezt a mondjuk félperces vagy egyperces hangalapú üzenetet. És a másik nagyon fontos, az ügynök, de több előadásban elhangzottak azok az agentek, amik jelen pillanatban működnek, és azért, hogy ne kelljen valakinek manuális munkát végezni, vannak már olyan agentek, ami gyakorlatilag a megfelelő hangból kiveszik a megfelelő információt, és mondjuk egy Microsoft projekt dokumentumot létre tudnak hozni anélkül, hogy bárkinek is írni kellett volna, pusztán a hangot átalakítva gyakorlatilag egy digitális tartalommá. És mind a három projektet ugye megfelelő ugyanazon módszertan szerint mérjük, és a legvégén kijön az, hogy mély módon, mely szervezetnél, milyen generációnál, és hogyan tudjuk a szervezetünkre bevezetni gyakorlatilag ezt a fajta új módszertant. És ugye eredmények, és gyakorlatilag itt is kiemeltem az érzelmeket és a rejtett vagy visszafogott alapemberi értéket, mert hogyha folyamatosan rögzítjük, akár kávézás közben is megkérjük a kollégákat, hogyha munkáról beszélnek, akkor vegyék föl gyakorlatilag azt a beszélgetést, akkor könnyen lehet, hogy találkozunk olyan kollégával, akivel mondjuk stratégiaalkotásban nem feltétlenül vagyunk teljes mértékben megelégedve, viszont egy megbeszélésnél, vagy sok megbeszélésnél azt tapasztaljuk, hogy ő úgy tud moderálni, hogy az érzelmeket le tudja nyugtatni, és gyakorlatilag pozitív irányba tudja a tulajdonságaival, illetve a kommunikációjával vinni a megbeszélést. És őt eddig nem nagyon hallottuk, mert olyan helyen foglalkoztattuk, ahol gyakorlatilag ő nem találta a helyét. Tehát gyakorlatilag egy belső karrierút lehetőség is megnyílik, illetve a HR folyamatainkat is gyakorlatilag át tudjuk alakítani. És ezzel mit érünk el? Növeljük a szervezetünk iránti bizalmat, illetve a belső értéket teremtünk a szervezeten belül.
És 2 dolgot emelnék még ki. Az egyik gyakorlatilag, hogy ez mindenféleképpen olyan szervezet szükséges, ami befogadó, és ilyen szervezetek, ugye azok a úgynevezett exponenciális szervezetek, ilyen az Airbnb, ilyen például az Uber, akik hatalmasra tudtak nőni. Miért? Mert teljesen új módon építették fel a cégnek a működését, és ugye ők a tudás és tapasztalat megosztásra nagyon, de nagyon koncentrálnak, és alatta gyakorlatilag egyfajta tudástranszformáció módszertan látható, ami módszertanilag az AI-nak a tanulását is tükrözi, abból a szempontból, hogy az AI-t is először föltanítjuk bizonyos információval, elkezdjük használni, majd javítjuk, és gyakorlatilag egy körforgás mentén, ahogy az emberek is tanulnak, gyakorlatilag az AI is egyre pontosabb válaszokat ad. És gyakorlatilag az utazásunk vége felé, ha megkérdezzük, hogy mekkora is az emberi hang súlya, ugye mindannyian tudjuk, hogy a hang az gyakorlatilag egy energia, egy hullám, tehát igazából súlyról, tömegről nem beszélhetünk, de ha mégis ezt szeretnénk, akkor 10⁻22 kg elhanyagolható. Ellenben, hogyha filozófiai vagy pszichológiai oldalról nézzük, akkor pont az érzelmek átvitele egy hatalmas érték, illetve gyakorlatilag hatalmas súllyal esik a latba a mindennapunkba. És ugye nagyon fontos, hogy nyomot hagy az emberi lélekben, és ugye az ember a munkahelyen is ember marad. És mi a mi küldetésünk? Gyakorlatilag, ami a diánknak a címe, hogy eltelt 60 év hatalmas technológiai fejlődéssel a hátunk mögött, és mi mindenféleképpen szeretnénk ebbe a digitális világba visszavezetni azt az analóg eszközt, azt az analóg képességünket, ami gyakorlatilag végigkísér bennünket addig, amíg emberek vagyunk, és szeretnénk, hogyha a munkahelyünkön gyakorlatilag a hangunk egyre jobban érvényesülhessen. És így a rövid utazásunk végére értünk, akik szeretnének hozzánk csatlakozni, várjuk Önöket szeretettel itt a közigazgatási standunkon, professzorasszonnyal, illetve a kollégákkal, és mi nagyon szeretjük hallani, vagy hallatni a hangunkat, de azt szeretjük, hogyha mások hallatják, hogy új dolgokat tanulhassunk. Köszönjük szépen, köszönöm szépen, professzorasszony!